A pénzre vonatkozó pozitív megerősítések. Most minden ellenállásomat elengedem azzal szemben, hogy pénzügyileg sikeres legyek. A pénz szabadon áramlik hozzám. Vonzom a pénzt. Minden kiadott pénzem a világot gazdagítja, és megsokszorozódva érkezik vissza hozzám. Mágnesként vonzom a pénzt. A bőség minden formáját vonzom. Bárhol dolgozom, igazán megbecsülnek és jól megfizetnek. Jól jövedelmező munkám van. Mindig megtalálom a számomra legjövedelmezőbb befektetést, és a vagyonom biztonságosan növekszik. Napról napra egyre jobban és jobban vonzom a pénzt. Szeretetteljes, bőséges univerzumban élek, és hálás vagyok ezért. Most megnyílok a mindenütt létező, határtalan bőség számára. Bőséget vonzok életembe. Az élet minden igényemet kielégíti és bőséggel ellát. Megbízom az életben. A vonzás törvénye csak jót hoz az életembe. Szegény gondolkodásról bőség gondolkodásra váltok, és a pénzügyeim ezt a változást tükrözik. Kifejezem a hálámat minden jóért az életembe. Minden nap csodálatos új meglepetéseket hoz. A bőség szabadon áramlik rajtam keresztül. A legjobbat érdemlem, és a legjobbat fogadom el most. Elengedem a pénzzel kapcsolatos minden ellenállásomat, és hagyom, hogy örömmel beáradjon az életembe. Minden kiadást örömmel fogadok és fizetek ki, hisz tudom, hogy minden kiadott forintom a világot gazdagítja, és megsokszorozódva érkezik vissza hozzám. Örömmel elengedem az életemben már fölöslegessé vált dolgokat. Gazdag vagyok, bőségben élek. Nagyon örülök gazdagságomnak. Hálás vagyok a bőségért az életembe.